얌전히 계세요. 부서 만들어 드릴 테니까. 곧 나갈 건데 뭐. 저 이대로 못 나가요. 이 쇼 언제 끝내시겠습니까? Sziasztok! Ez itt, A Filmplac Podcast. amiben a 8-as műsort fogjuk kibeszélni, ami egy koreai drámasorozat. A Netflixnek az új műsora. Abszolút új, 24-es, pár Egy hónapja egy hónapja. talán. Kb. Nincs sok ideje, hogy kivégeztük, és kb. 1-2 nap. Azóta A francokat. próbáltuk összeszedni magunkat. Igen. Azóta bocsánat, sok minden történt, de most itt eljött az idő, hogy beszélgessünk erről. Mind arról, hogy a cast is nagyon jó. A történet is, pedig nem tűnt egy extrának, és pláne úgy, hogy nem hallottam senkit erről nyilatkozni, és egyetlen podcast vagy YouTube csatorna sem Mert említette még meg szerintem eddig. nagyon friss. És hát az alapsztori gyakorlatilag egy az egybe Squid Game-hez hasonló. konkrétan az. Csak nincs benne annyi... Szögezzük le, spoileresek leszünk, mint az állat. Szóval igen, spoileres kibeszélő Az már lesz. szinte alap nálunk. Szóval, hogy akinek túl sok volt a Squid Game, Annak ez is az lesz. igen, de viszont ebben nincs sok vér, sőt, egyáltalán nincs vér, vagy nagyon A kevés. vége fele. A vége Az fele utolsó van. epizódoknál van, mert Amúgy nem erre mennek. Nagyon jó, úristen. hogy alapvetően az egész sztori kb. A köré épül, mint a Squid Game, hogy Eladósodott Gyakorlatilag- embereket keresnek meg. igen, akiknek az anyagi helyzete gyakorlatilag pont ugyanazon a szinten van, mint a Squid Game-be, de igazából nem jövünk rá, hogy hogyan találják meg ezeket az embereket, egyszer csak kapnak egy SMS értesítést. Amiben már igazából az SMS-t követően is kapnak némely segítséget, alapot, tőkét, amit már megkaptak, és már a bankszámlájukra Hát kiutaltak. először kap egy összeget a számlájára, ahogy a felvezetőbe láttuk, utána egy üzenet, hogy megvennénk az idejét, Így van. és utána kap még egy utalást, Hogy elvállalja a játékot, valami ilyesmi. de hogyha nem vállalja el, Ezek akkor mind is nála marad. megkapta ezt az Így van. összeget, de hogyha érdekli, akkor Még nagyobb jöjjön el erre a címre. Nagyon jó. Szóval igazából Főszereplőnk a 3-aska lesz. itt gyakorlatilag karakternevekkel nem Nincsenek. nagyon találkozunk, egy-két kivétellel, de bocsássatok meg, nem jegyeztük meg, mert így is nyelvtörő volt. Így is nyelvtörő, ugye koreai nevek vannak, ugye koreai sorozatról beszélünk, a másik, hogy most igazából akivel te gémelsz otthon, nem biztos, hogy bemutatkozol neki, lehet, hogy csak a PS, vagy az Xbox, vagy a Steam felhasználódat mondod el neki, ez tök ugyanolyan. Most akikkel együtt vagy itt, minimális időig, vagy nem, ameddig vagy tart. ameddig tart, mert ugye ezt is lehet korlátolni, szóval, hogy ameddig tart, nem mutatkoznak be egymásnak, ami furcsa, de ugyanúgy mégsem furcsa. De tök jó. Szóval itt nem kapunk hagyományos neveket, hanem csak számokat, ami számok gyakorlatilag Kezdjük először 3-askával, ne lőd le a poént, hogy miért a számok mennyire fontosak, hanem úgy, hogy ugye az első epizód az gyakorlatilag egy karaktert mutat be, 3-askát. És onnan jött ez a onnan jött ez a nevecskéje, hogy 3-aska, mivel volt előtte egy asztal, 8 darab számmal, és neki kellett választani. hát gyakorlatilag a Fogalmam helyszín, sincs. ahova megérkezik, az egy ilyen színház vagy moziterem, aminek a legvégén a színpadon ott van egy asztal, ki van téve azt hiszem egy ilyen 20 millió won, Igen, hogy ezt elviheti, akkor is, ha nem Tényleg. játszik, tényleg. de hogyha játszik, akkor válasszon egy számot, és lépjen be az ajtón. Így, basszus, tényleg. Azt És hivatja. akkor hát már látjuk, hogy igazából talán egy szám
nem, hogy már pár szám onnan el lett véve, és Azt ő hiszem 3 darab szám el lett véve, és tanakodik, hogy mindegy, melyiket, ő a 3-ast választja. és átlépe mi a függönyön, mert ugye egy függönnyel van eltakarva, de nagyon jó, mert ugye félig meddig ilyen 4. falas kibeszélős, szóval, hogy hozzánk is beszél, hogy most mi legyen, átlépjen, ne lépjen, nagyon jó amúgy az egész. És végül konkrétan átlép. nem beszél hozzá senki, hanem csak üzeneteket kap. Ott van egy borítékba a leírás, hogy amit az előbb elmondtam, hogy válasszon egy számot, vagy ha nem akarja, akkor ott van az a 20 millió, hazaviheti, nem lesz semmi gond. Így van, de hogy ugye mindenki nyerni Tehát akar nyilván a többet. kapzsiságra épül ez is, hogyha már ennyi pénzt csak így puszira odaadnak, akkor mennyi Akkor lehet mennyi lehet, még. amit ki lehet csikarni belőlük. Hát nyilván a kíváncsiság dönt, belép egy hatalmas terembe, ami kicsit ilyen plázára emlékeztet, csak Van ott körhinta, üres medence, kaja, automata, játszótérszerű azt nem színes mondtam el, hogy dolgok. alapvetően ezt a sorozatot vígjáték sorozatként apostrofálják a műfajok között. Vannak benne humoros elemek, nem kevés Vannak, amúgy, persze, de abszolút de nem az. ettől összetettebb, szóval azt hiszem a műfajok között a K-dráma, mint Igen, koreai ez dráma biztos, hogy is nem föl lett vígjáték, talán sorolva, az de nem első. horror, szóval a Squid Game az már inkább bele sodródik a horror drámába, Igen, de itt a vígjáték meg a dráma között a lavírozik. Inkább a groteszk. inkább a groteszk, mert ez a nagyon beteg. És Na akkor mindegy, ahogy belép ebbe a nagy terembe, ott van egy 8 szám, a 8 ahogy- emelet és 8 szint, és akkor hát ő a 3-ast választotta, és kim van a szám, hogy akkor a 3-as lakás az övé. Illetve nem csak, hogy az övé, hanem ugye oda tud bejutni, mert végig próbálgatja, gondolom, az összeset, mint ahogy láttuk például, nem tudom, 1-eskénél vagy 5-öskénél. Ilyesmi akkor azt is- hiszem nem volt, de de benne a volt. szabálykönyv. Igen, de Tért végig ki próbálta, rá. szóval hiába próbálod végig, csak az a kártya jó az adott szobához, amit van. Szóval te végig próbálhatod az 1-essel, amikor mondjuk az 5-ösre mész, de ugyan csak az, szóval az. Ez valamelyik próbálta, vagy az okoska, vagy az 1-es. A bocs, közben így ugye ezek vannak, hogy megpróbáljuk azért a karaktereket is majd leírni, amikor eljutunk oda. Most legalább Na mindegy, a az első főszereplőt éjszaka kiemeltük. az úgy telik, hogy belép ebbe a lakásba. Szobába. De Ez egy igazából ez egy nagy szoba, Ez egy nagy szoba. ahol se ágy, se világítás, semmit nincs. Csak egy fali telefon van, meg egy szekrénybe elhelyezve egy szabálykönyv, amit végig lapozgat, amiben hát már nem is emlékszem hány szabály volt, de nem volt sok, Nem de volt közte sok. volt az, hogy Nem vihet semmit, ami külső. Szóval, hogy az összes ruhádat, telefonodat, hogy- mindent rakj be oda. este 8-tól reggel 8-ig a Nem. lakosztályba kell Nem, lenni, éjféltől vagy 8-ig. éjféltől 8-ig, Éjféltől 8-ig ott kell maradnod, ahol különben kizárás van. igen, Erre nagyon nem tértek ki, hogy ezt hogy kéne elképzelni, de nyilván akkor bent marad. Meg itt is van uniform is, mint kiderül, Igen. hogy vegye föl az egyenruhát, kapnak egy ilyen cserejelmezt. ami kicsit jelmezszerű. emlékeztet ebből a szempontból szintén a Squid Game-re, csak itt egy ilyen fehér kezes lábasok vannak, vagy Igen. fehér póló, fehér Fehér nadrág, póló, de zsebek fehér nadrág. nélkül, De viszont kényelmesebbnek. se tűnik. telefon nem lehet nálad, Semmi nincs, mindent el kell adnod, vagyis nem el kell adnod, hanem oda le kell adnod, ami szép lassan eltűnik. Nem tudjuk, hogy mik vannak, csomó kamera van, de nem tudjuk, hogy ki néz, nem tudjuk, hogy hova futnak be ezek a dolgok, amiket eladnak, vagy letüntetnek, és ez a telefon is arra szolgál, hogy ott van egy kijelző még a falon, és a telefon is arra szolgál, hogy igazából bármit kérhetsz. Hát már ahogy belép a lakásba, a kijelző mutatja nem csak az időt, hanem hogy 10 hány ezret. vonod van. 10 Most000. abba a pillanatban van neki talán 10. 10 000. És 10 000 megfigyelte, van. hogy 1 perc alatt növekedett. Ezt is jól levezették amúgy, Igen, de most nem basszus, fog talán eszembe jutni. 30-szal, vagy 20-szal. Igen, 30-szal fog növekedni, és akkor így lesz neki
reggelre már ilyen 100 000 felett Igen. igazából. Szóval annyira nincs rossz helyzetben, de lehetne jobb helyzetben. Na és itt is. jött az első jó húzása a sorozatnak, ami miatt tényleg elkezdett érdekelni, hogy bármit lehet rendelni a telefonon keresztül. Így van. Ugye ellátás, szállás, minden Kaja, biztosítva pia. van. És mit Ja nem, igen, ugye kaját nem lehet rendelni. Kaját nem lehet, mert azt ugye majd... azt küldenek, és az innivalót is, de ezen kívül bármi mást Na mindegy, rendelhetsz. ott a lényeg, hogy ugye nem volt se ágy, semmi, hanem akart kérni egy párnát, meg takarót. Nem beszél hozzá senki a készüléken keresztül, csak így, hogy Vagy igen, nem. kérhetnék párnát takaróval, vagy valami ilyesmi. És hát kiírtak egy ilyen milliós összeget, vagy nem igen. milliós összeget, Egy 100 000-et, amikor neki mondjuk még csak 10 volt, vagy 30. igen, és akkor csak egy hálózsákot, és akkor az 5000 von. Valami Vagy olyasmi így volt, így, vagy egy hálózsák, de volt az, nem, újságpapír, vagy meg alumínium újságpapír, volt. az volt az olcsó. Újságpapír, meg valami, azt megcsinálta valahogy párnának, meg ugye alumínium zsákot, és akkor azt kibélelte, így tudta átvészelni az első éjszakát. Ja, és itt volt az első szintén csavar, hogy mosdó lehetőség sincs itt. Nincs. És hogy neki már nagyon kellene. De hogy már nem mehet ki, mert már éjfél múlt. Igen. Úgyhogy azt hiszem valami üveg volt. Üveget kért. Sima PET palackot, az nem Az nem volt került semmi extra, sokba. persze. Aztán eljött a reggel, haladjunk közben. Igazából ez egy minisorozat, szóval 8 epizód, hamar végig lehet rajta hamar végig futni. lett, ilyen 45 és 55 perc egy epizód. A második epizódban csak egy női hangot hallunk, egy ilyen aranyos kis anyás hangot. Mi magyarul néztük igazából, tudom, Ja, hogy ez igen. az első hiba, mert egy koreai sorozat. De tegyük csak is hozzá, koreaiul. hogy míg a Squid Game-nél Szörnyű volt a szerintem szinkron. igen, borzalmas volt a magyar Nagyon szar szinkron, volt. nem kapta el, de itt baromi jól Itt nagyon sikerült. jó Itt nem volt. tudom, hogy mit sikerült összehozniuk, de szinkron tekintetében Itt a tök jó színészek nem csak a karakterekre illettek, de még A szinkronra is. az egész előadásmód Aha. tökéletes volt. Szóval a lényeg, hogy reggel 8 lehet, vagy 9, amikor egy női hangot hall meg, hogy beszélgessünk, stb. Mindenki jöjjön ki a kis kuckójából. Mindenki ki is jött a kuckójából, és elkezdenek tanakodni. Meg az, hogy van egy külső nagy kijelző, amin még több pénz van. És hogy ez a pénz az fogy. És nem tudják, hogy miért fogy, de fogy. Vagy hogy miért Beszélgetnek, növekszik. vagy hogy Semmit miért nem növekszik. tudnak. A lényeg, hogy a második... Szóval ezt nem úgy kell elképzelni, hogy minden nap kapnak feladatot, vagy valaki mondja, Nem. hogy most ez a játék. Itt még csak semmi ismerkednek, nincs. és van ugye... Igen, mutassuk be a karaktereket. Van az 1-es szinten egy... Egy levitézlet bohóc. Igen, a lényeg, hogy szóval ő van a 3-ason, viszonylag egy mennyi, 20 négyzetméter? 10? 15? Most nem az 1-esről Nem, beszélsz? most a 3-asról. Ja, azt hittem Nem, legyen egy 15, egy erős 15, egy nagyobb szobának egy 20 négyzetméter. egy 20 négyzetméter a 3-as. A 2-es az egy kicsit kisebb. Ott egy rövidhajú verekedős. Hát egy harcművész csaj lakik ott. Csaj van ott, nagyon szimpatikus karaktere van amúgy, bár először nekem nem volt annyira szimpi. És az 1-es pedig Na, az a levitézlet bohóc. ő még fel se tud szerintem állni rendesen, kiegyenesíteni. Igen, azt nem se tud. tudjuk meg az elején, hogy miért sántult le, de később talán erre is azért kitérnek, hogy volt valami. Ja, én most eleve a szobát mondom, hogy mintha ott nem is tudott volna annyira felegyenesedni. Vagy igen? De De felegyenesedett. föl tudom. A lényeg, hogy egyre kisebbek. Szintenként változik, hogy mekkora. Persze, szintenként megyünk, és az is, hogy fú, basszus. Szóval nagyon sok mindent mondanék, és nagyon jó. Kezdjük akkor a karakterekkel, hogy van egy ilyen Miss Picsa, ő pont belenyúlt a jóba. A 8-as. Ő a igen. 8-as. Ő igazából egy tök ártalmatlan kis butus leányzó, akinek megvan a magához való esze, majd mutat dolgokat, és kiderül, hogy mégse annyira kis ártalmatlan. Ő belenyúlt a 8-as emeletbe, és neki nagyon sok pénz jutott, mert ugye úgy jön össze, azt hiszem az 5-öske számította ki, hogy az 1-es kap mondjuk 10-et, Nem, 7-es volt az.
A 7-es, igen. 7-es volt köztük az ész, Igen, ő volt aki a rájött, legmagasabb. hogy szintenként változik, hogy ki Mert az egyes tegyük mennyit fel kap, ezret, és vagy hogy így tízezret. percenként mennyivel növekszik. Nem, az 1-es kaphat 10-et, a 2-es 20-at, és a 3-as 30-at. Viszont a 4-es már csak a 2-es és a 3-asnak az összegét kapja meg. A különbözetet. Szóval 50-et fog kapni. Igen. És nagyon durva, hogy a 8-as így, akkor percenként Aha. van, hogy 500 000 kap per perc, és ő neki, hát, hogy mondjam, nagyon sok ablaka is van, mert ugye az ablakok is meg vannak számolva. A harmadikon vagy 3 ablak van. Hát itt is itt Megfigyelted? igazából egy hónap alatt itt milliárdokat lehet ezzel az attitűddel keresni, Igen. amíg rá nem jönnek, hogy ez hogy működik. Persze, csak hogy először mutassuk be a karaktereket. A 8-as szóval ő van így A hercegnő. a hercegnő, igen. Jó, először a karakterek, utána az, hogy mivel tudnak, és utána az, hogy kinél mi folyik át. Szóval Jó. hogy a 8-ason, érted? Na, oké. Akkor a 7-es volt, aki rájött ezekre a dolgokra, ugye? Uh-huh. Ő maradjunk annyiba, hogy kisokos, és ő folyik Ő a egy várral. filmes, róla kiderül, hogy Tényleg. értelmiségi Forgatókönyvíró. figura, Forgatókönyvíró, rohadt okos, valami és ilyesmi nagyon volt. jó megfigyelő. A 6-os volt az igazi rossz fiú, aki a Squid Game-be például a Ő egy kis- nehéz fiú maffia. volt, és nehéz Nem a eset maffia. is. Így van. Ő valami sportoló volt, vagy sportjátékos volt, mielőtt ide került. Ja, azt értem. Az 5-ös pedig ő volt az a kis szerény hang, az a ilyen idősebb hölgy. Tehát most az a durva, Ja, hogy ugye náluk- ápoló, mint kiderült róla. De jó vagy én, mert ezekre nem is emlékszem. Szóval ő ápoló, és nagyon kellemes a magyar hangja, és tényleg megnyugvást adja neked. Lehet, hogy azért is szimpatizáltam vele, viszont mindenkivel nagyon együtt érez, ami nem túl jó, nem túl rossz. Szóval igen, megvannak itt, nagyon jó. 4-es. A 4-eske volt az a csajszi, akivel én végül nagyjából azt mondom, hogy tudtam azonosulni. Igen, nagyon fiatal nehéz. lány volt. Nagyon nehéz mondani itt bármit is, mert alapjáraton mindenkivel tudsz azonosulni, talán a gonoszszal nem. De még lehet, hogy őt is meg tudod érteni, de nem. Az a baj, hogy itt ez már a koreai sorozatoknál az utóbbi időben tök jól működik, hogy mindenkinek megérted a motivációját, hogy mit miért csinál, és még valamilyen szinten időnként tud szimpatikus is lenni, bárhogy viselkedik. Mert eljutsz egy olyan pontra egy idő után, hogyha figyelsz és kellő empátiával viseltetsz irántuk, hogy valahogy mégsem tudod utálni őket. Bár nem, lehet, hogy a 4-es, de inkább akkor a 7-essel is. Na igen, akkor így nagyjából végigmentünk rajtuk. Nem, még csak az 5-ösnél járunk, voltunk a 4-esnél. De a 3-asról is A beszéltünk. 3-asról beszéltünk, a 2-es volt ugye a rövidhajú téklandós csaj, a harcművész, és az 1-eske ez a kiöregedett bohóc, kis igen. bohócféle. Na és ugye beszéltünk arról, hogy mindenkinek egyre kevesebb négyzetméter jut, ahogy haladunk lefelé az emeletekről, illetve ablakszám is, meg hogy kevesebb pénzből kell gazdálkodniuk, és még mondjuk a 8-aska az már kádat is rendel tele vízzel, addigra a többiek meg kb. Éheznek, főleg ott az 1-es. Igen, mert és ott az ételkiosztás is úgy megy, hogy a 8-as szintnél van egy ilyen lift, gyakorlatilag mint egy kandalló. Nem, mint egy paternoster-szerű. Kb. És akkor ott van gyakorlatilag talán 2 adagnyival több is, mint amennyi vannak. Igen. És úgy kell igazából kikalkulálni, hogy ki kaphat többet, vagy ki kap kevesebbet. Ez úgy menne, hogy alapjáraton, ha lenne így, akkor a 8-as elvesz magának 1 adag ételt, ami jó szinte egész napra. Szóval benne van egy kicsi reggeli, szét lehet válogatni, illetve egy ki lehet vele húzni. Nem azt mondom, hogy el fogsz hízni, de túl fogod élni, és nem fogsz talán annyira éhezni, és egy palack, egy fél literes üdítő, egy fél literes víz. Szóval ne azt képzeld, hogy egy 2 literes vagy 1,5 literes, ez egy fél literes ásványvizet tartalmaz a kajákkal, és így, hogyha mindenkinek lenne, akkor mindenkinek jutna, illetve még ugye maradna is 2. Igen, itt tök jól játszik ezzel a sorozat, hogy
mennyire tudnak együttműködni és adni egymásnak, és bármennyire is közhelyes szimbolika, de ez így tök jól működik, hogy aki a legmagasabb szinten van, az jár a legjobban, aki meg legalacsonyabban, mint ahogy a társadalomban is, Piramis. az szopik. Igen. Jobban nem tudom megfogalmazni. Az szopás. Na mindegy, itt még azt hiszem pont az elején járunk, talán az a második rész. Igen, a lényeg, Itt hogy... még mindig nem tudjuk, hogy mi ez az egész, szóval itt nincs az, mint a Squid Game-nél, hogy hangos bemondón beszélnek hozzá, semmit nem tudunk, csak ott van a kijelző. Tehát a kamerák vannak, de hogy ki nézi, és miért, és hogy ezt miért csinálja, hogy töltődik rá a pénz, stb. Még azt hiszem valamiért visszamegy a 8-ra a kis Csajci, a 8-aska, és akkor rájön valamire. Hát kvázi rájön, legalábbis azt hittük. Azt hittük, hogy ez mert elkezd ugye rohamosan csökkenni a pénz, de ők hát nyilván, hogyha már belevágtak, azt akarják, hogy minél több legyen. Persze, ja, ez a külső kijelző, ez nem a szobában lévő kijelző, ez a nagy kijelző, ami a placon van, hogy az is közös, és hogy nem tudják, hogy mi van, ha letelik, de ne teljen le, hanem legyen csak hát a napokat, vagy órákat számolja igazából vissza. Ja, tényleg, az órák, nem a pénz. Tényleg. Hogy ugye a pénz annak tekintetében nő, minél több időt töltesz bent. Igen, viszont tudtak ott is venni valamit, csak azt idővel? Igen, csak azt az idővel, viszont a külső kijelzőn a napok száma van. Szóval ott azt kell elérni, hogy minél több napot érjenek el, minél több napot töltsenek benne, akkor ugye annál több pénzük van. Viszont ott a kijelzőn elkezd csökkenni, és valamilyen úton, módon arra jönnek rá, idézőjelben most mutogatom, idézőjelben, hogy elkezdenek lépcsőzni. Igen, föl alá rohangásznak, és elkezdik azt látni, hogy hát növekednek az órák száma, amivel több időt tölthetnek bent, és ezzel exponenciálisan növekszik a pénz mennyisége. Ezt csinálják kb. 4-3 rész. Hát 2-3 részig biztos, vagy abban a részben. Amíg egyszer csak ennek ellenére el nem kezd megint csökkenni. Drasztikusan, szinte úgy, hogy már letelik majdnem nullára. És itt is azt hiszem a 7-es jön rá, hogy hát igazából itt be van kamerázva, és az egész egy ilyen nagy valószínűséggel egy élő közvetítés, egy ilyen, mintha a Dark Web-en a Red Room-on keresztül néznél, mit tudom én, amiket lehet hallani, hogy ilyen élőbe kivégzések. És hogy erre reagálnak, és akkor egy nézettséget kell generálni, és minél több néző van, annál több az óra, és akkor a pénz. Szóval a lényeg, hogy itt megtudtuk, hogy akciót szeretne a nép, mint mondjuk egy való világban, nem azt szeretjük nézni, ahogy esznek, hanem épp azt mondjuk, hogy eljátszadoznak egymással, idézőjelesen 18 pluszosan, vagy van valami vita, mint ahogy te is megállsz, hogy a Blahán 2 csöves egymásnak esik, igen. És azt nézed. De és itt volt az a fegyvertény, aminél nekem egyértelműen jobban tetszett a Squid Game-nél, hogy itt nem szabják meg, hogy mit csinálsz, ők döntik el, hogy mit játszanak. Itt szórakoztatás. És az elején, igen, még ilyen egy ki mit tudott kezdenek tartani, hogy van, aki zsonglőrködik, nem zsonglőrködik, mindegy, valami piti hülyeséget, valaki énekel, táncol, művész, ének, és hát mi volt a slusszpoén? Igen. Hogy a 8-as fölhívta magát, először a 7-est akarta, aztán hogy nem, az volt, hogy 8-asra került a sor a hercegnőhöz, hogy te mit tudsz? Hát, azt megmutathatnám, de a szobában is van kamera, ugye? Nem jössz föl? És azt hiszem először a 7-es, de hát ő elszégyelte magát. Igen, ő nem az a karakter. Ő annyira művészlélek, hogy ebben nem megy bele, hogy kamerák előtt. A 3-as sem ment bele, és se az 1-es, úgyhogy a másik használható pasi, az ugye pedig nyilván a nehéz eset, a 6-os. A 6-os, aki viszont persze, hogy belemegy ingyen kufircba,
úgyhogy végül lejöttek, és... És hát hogy fölmentek az órák száma? Nagyon fölment, szóval a gyakorlatilag nem botrányjal. órák, hanem napok is. Aha, napok lettek, Napok azt hiszem, lettek vagy belőle. 8 óra valahogy, mert valaki kapott 16 órát, meg mit tudom én. És hát igen hamar leesik a 48. nézőnek is, meg nekik is, hogy minél botrány drasztikusabb kell. dolgot kell csinálni. És itt már előrevetíti azt, hogy előbb-utóbb át fog lépni egy határt ez a sorozat, mert eddig finomkodott. Igen, eddig finomkodott, így az Eddig még 5. cuki résznél. volt, aztán majd jönnek a... Ja, persze vannak azért apróságok, szóval nem mindent tudunk kiemelni, én azt mondom, hogy nézzétek meg mindenféleképpen, mert például van az, hogy megegyeznek, hogy hol legyen a WC, megegyeznek, Ja igen, mert hogy ahogy adja a kaját. fölvezettem. Olyan zsarolások vannak itt igazából, hogy nem is tudjátok, hogy mennyire függnek a szereplők egymástól, csak még ugye nem tudják. Tehát van az, hogy éheztetik őket, szóval tehát nagyon durva. Van az, hogy akkor... Ja igen, volt az 5. valami, epizód- hogy a 8-as megsértődött rájuk, hogy Persze. valamiért az, összevesztek, hogy ő nála legyen a bezárkózott, WC, valami és ilyesmi. hát hogy elkezdték kisorsolni, hogy most ki a sorosabb, hogy Mert tárolja Mert a úgy van, hogy mindenki végterméket. megoldja így a WC-t, vagy hogy egy vödörrel és szemetes zsákot kérsz, de ugye becsomagolod minden akció után a kis barna Hurkát. mackót, a kis hurkát, és ugye az, hogy ezt hova tudod kidobni, ez sajnos így passz, mert nincs semmi, ahol el tudod dugni, vagy kidobni, úgyhogy szobákban, ugye a saját szobákban tárolják, és az egyesnél ugye a legkisebb hely van, és a lábával is gondok vannak, szóval már a lépcsőzés is okozott neki gondot, és ugye 2 csapatra is bomlottak már, de itt ugye pedig a 8-as járna a legjobban, hiszen ő még akár kérhetne valami kis paravánt is, amit el tud. Na mindegy, itt igazából A lényeg, most mindenben nem fogunk belemenni, a lényeg, hogy lesz egy pont a sorozatba, ahol a szintek 2 csapatra oszlanak. Ugyanez a társadalomkritikai része itt is megjelenik, hogy a fölsőbb szintek 8-as, 6-os, 7-es, 7-es, meg a 8-7, de várja, a 7-es 4 a azért, 4-es. a 7-es azért, mert bevonzották. Mindegy, oda. őt rábeszélték, valahogy rávették, Igen. hogy ugye meg kell dolgozni ezért a pénzért, hogy napok legyenek. Igen. És hát úgy voltak vele, hogy a fölsőbb szintek, hogy ők miért dolgoznának érte. Megint csak ugye És az alsóbb rétegeket elkezdik dolgoztatni. Szóval itt 6-osnál eléggé kijön a szociopata éne, mert ő egy ponton elkezd baseballütőt, meg mindenféle ilyen kínzó eszközöket bevetni ahhoz, hogy bevetni, ő és rájuk. nem finomkodik is. Itt azért voltak olyan, hát tényleg, nem tudom jobb, tényleg bicskanyitogatóan kezdtek el bánni velük Persze, az alsó hát, mint hogyha szintekkel. csicskácsod lenne, és dolgoztatták őket, a kaját is félig meddig valamilyen Úgy porciózták ki, hogy éppen lenyúlták, elég legyen. Éppen elég volt, épp hogy ne halljon éhen. Szóval itt a kínzások mennek, de nem úgy, hogy meghalljon. Szóval nem azt mondtam, de az elején azt mondtam, hogy alig van benne vér, de itt most eszembe jutott, hogy azért elég Azért rendesen van, kapunk. folyik időnként a ketchup. Folyik időnként a ketchup, viszont nem arra mennek, hogy meghalljanak. Nem, mert ugye azt nem mondtam, bocsánat, a szabálykönyvben benne van, hogy halál eset következtében a Leállítják játék a véget ér. játékot, így Szóval van. nem halhat meg senki, és hát így is állnak hozzá, Persze, hogy de senkit nem megkínozni jó a ölnek meg, másikat, de persze. megkínozzák őket, és hát a kínzási módszerekben nem válogatnak. Most elmondom a 2, ami így eszembe jutott, hogy az egyik, hogy van egy sokkoló is, Igen. mit tudom, egy ilyen kiválasztós játék, hogy mit tudom én, ez a mersz vagy felelsz szinten, és csak hogy ugye, vagy mindegy, a lényeg, hogy veszítesz a másikkal szembe, annak fognia kell a sokkolót, és akkor hát kiüt. persze. De ugye vannak olyan feladat, hogy felelsz vagy mersz, amit mondtál, csak ugye, ha nem mered,
Vagy nem nincs olyan, hogy felelsz, vagy De nyersz, valami hanem, hasonló, valami hasonló. nem pont ez. Jó, csak igen, tudom, kicsit csak- ugye izgisebbre szép, szóval, hogy lefekszel-e ezzel azzal, vagy benyúlsz a blúz alá, és megfogdosod a mellét, és nyilván a rendes srácok, Igen. mert kb. Mindegyik rendes srác, aki itt van, kivéve a 6-os, szóval tök tisztelettudó, mint általában Koreában mindenki, hogy elszégyelli magát, hogyha most rá kell néznie, vagy mit tudom én. Igen. Szóval mint valami kisiskolásokat látnánk, vagy óvodásokat, és a lényeg, hogy akkor itt nyilván azt választják, hogy a sokkoló, mert hogy most nem akarja megszégyeníteni ezzel a nőt, aki viszont meg lehet, hogy azt mondja, hogy inkább essünk túl rajta, de hogy ennyi becsület így van benne. És ugye az már tényleg a legteteje az aljasságnak, amikor már ugye bekötik a szemüket, leültetik Jaj. körbe, és akkor Mm. az egyiküknek föl kell állni, szintén bekötött szemmel, a baseballütővel megforgatják, és hát ahol ér az ütés. Igen. És itt már gyakorlatilag már nem napok, hanem hetek, már több mint másfél hónapja ott vannak, Igen. ezek miatt a nagyon Kihívások embertelen miatt. körülmények Hogy miatt, ez mert jön ugye be a ezt nézik, ugye? Tehát ez jön be, először ugye volt az, hogy akkor azt hitték, hogy a lépcső, volt az, hogy ezek a bűvész mutatványok, vagy ki mit tud, és akkor volt az utána, hogy mind a 8 ember ugye valamit csinál, de ugye akkor ezeknek a új gazdagoknak nem volt gyere be, ezért a szegényeket dolgoztatták, illetve hát ütötték meg, vagy verték meg. Na mindegy, itt aztán eljátszadozik a sorozat, szóval itt is kijön ez a koreai filmgyártásnak az a aljassága, valahol az 5. vagy a 6. epizódnál, Igen. hogy a lényeg, hogy ugye az alsó rétegek fellázadnak, és Már alig tudnak elni aztán igazából. közéjük ugye, idézőjelbe becsatlakozik, visszacsatlakozik 7-es, nincs ez így kimondva. Igen. Ő ilyen köztes, azért mondtam, Ugye hogy úgy fegyverekig nincsenek még, csak ez a sokkoló, ami a legbrutálabb, amivel távolról is tudjátok, van ez a sokkoló pisztoly, ami egy elektródát patront lő az vagy valami, emberre. igen. Na mindegy, hogy én azt hiszem egyes eljátsza, hogy rosszul van, szarul van, nem tud kijönni, és akkor lejönnek fölülről, hogy valami baj van, rájuk rúgja az ajtót, próbálják lefogni 6-os, mert ugye ő itt a baszólegény, igen. aki mindenkit agyonver, szóval rajta vannak 4-en, és mint egy Esetleg Bud Spencer filmben ledob magáról mindenkit. Esetleg még 2-es a Kung Fu Csajci, ő úgy föl tudta venni a harcot, hogy én tapsoltam mindig, hogyha sikerült behúznia neki egyet. Na mindegy, hát és van egy pont, hogy ugye azt hiszem a 7-es elkiáltja magát, hogy lőj, mert hogy ott van a sokkoló. Nem, vagy hanem azt, hogy üss ki, hogy nem, az van, üsd hogy meg, ezt mondja, hogy új, de jó. ráfogja a sokkolót, de mondja, hogy üss. Igen, mert a csaj áll a sokkolóval. És mert hogy hiába nyomja, 7-es már rég kivette az aksit belőle. És akkor mindegy, fölülkerekednek, és akkor kb. Egy epizód erejéig minden rendben van. Igen. Mindenki be van zárva a rosszak közül a saját szobájába, meg lekötözve. Így van, jár nekik amúgy is mosdatás, meg kaja, meg pisika kiszünet, meg blablabla, bla, bla, mert ugye most itt van ez az ápolónőci is. És a lényeg, hogy ott... Ez a 3 a 7-essel együtt, mert ugye még nincsen neki megbocsátva, ez a 3 elfoglalta a 8-askának a lakosztályát, és ahogy a fullos lakosztályt, amit most látunk igazából ezután, hogy be van rendezve, ott a bőség. Vizet kb. Egy 1,5 hónapja, 2 hónapja nem láttak, ugye csak ő, mert ő tényleg nagyon anyagias, vagy nagyon cuki csajsziról van szó. Amúgy jó pofa, csak belőle is kijött az a szociopata. Ami még amúgy durvább, mint a 6-osé. Na mindegy, szóval... Az majd mindjárt. Ez maradt így, de azt hiszem... Az egyik éjjel megbeszélik, hogy milyen összegnél szálljanak ki, és ugye nem és azt mondja 1-es, hogy ha ő eléri az 1 milliárdot, akkor jelentsék be, hogy vége, hazamennek. Na amúgy lehet ezt, igen.
Hogyha kéred, akkor véget ér, vége hogyha lehet. egységesen azt mondjátok, hogy vége. De mivel annyira jól összebarátkoztak, tényleg Nagyon páran, cukik voltak, nagyon szerettem tényleg őket. nagyon két részre oszlott a csapat, és tényleg az, hogy mindenki másiknak még így is szar helyzetben, és ugye segítesz a másiknak. Én még őszintén szólva azt vártam volna a sorozattól, hogy él azzal a fordulattal, hogy akkor most az alsó rétegek lesznek olyanok, mint a fölsők, hogy most ők lesznek a gecik, és Én ezt elkezdik vártam. őket megkínozni, és így fordul az egész, hogy egy idő után elkezdjük majd sajnálni Én ez lennék. Az a durva, hogy én ez lennék, de amint láttuk, hogy ezt nem tették meg. Ők tök jól voltak. tisztességesek maradtak. Egyedül az 1-es borult ki, és behúzott a 6-osnak, de azt még úgy mindenki szeme láttára, meg talán a 3-asban kerekedett fel valami, és a 8-askát akarta megkötözve esetleg kicsit megrúdosni, vagy meggyepálni, de a 2-es az önérzetből ledumálta, és én ott neki húztam volna be. Mindegy, Tehát, itt most fölvezetted, hogy igazából itt mindegyik le van kötözve, Igen. és egyszer csak arra lesznek figyelmesek, hogy valaki megszadiszta őket. Ugye a Tényleg. 4-esnek kihúzták a fogát, a 6-osnak a lábkörmét tépték le. Mindegy, nem akarom nagyon elspoilerezni, mert mindenki fedezze föl, mert egy Persze. élvezetes sorozat. A lényeg, hogy hát még matekoztunk mi is, hogy hát van még 2 epizód a sorozatból, Mi ez lesz még így nem még? fog Igen. véget érni, és hát nyilván az, amire ilyenkor mindenki számít, hogy Felülkerekedtek. ismét újból. felülkerekednek, és az annyira fájt, szóval tényleg én éreztem, hogy engem ütnek, hogy visszatér ugyanaz a Visszatér ugyanaz az szarzuhatag, erőszak, ugyanúgy megütik, még durvább dolgokat csinálnak. sőt, ugye a 6-os még el is mondja, hogy alábecsültelek titeket, de utána már nem foglak, és már rendelt egy éles revolvert. Igen. Na ott tényleg megfagyott bennem a szar, hogy na most mi lesz? Most tényleg elkezdtem félni mindegyiknek az épsége miatt. Igen. Nyilván nem attól, hogy meg fognak halni, csak hogy ezek után milyen kínzások Mi lesznek, jöhet? hogy előjön egy pisztoly. Na de várjál, a kedvencem a csavar. Hát a kis A hársasunk, hercegnő, a igen. hercegnő, amit mondtam, elspoilereztem véletlenül, bár az egész spoiler, de hogy elspoilereztem véletlenül, hogy ő még aljasabb, mint talán a 6-os, vagy valamin összevesznek, már nem tudom. Nem, az volt, hogy miután ismét átvették a hatalmat, kiderül, ugye 1-es vallja be, hogy ő tette ezeket. Ja, persze, ezeket És a ott dolgokat. ugye 6-os fölhúzza magát, nagyon durván, hogy most megölöm. Szalad le az emeletről, kibiztosított stukkerrel, és akkor jött ez a csavar, hogy 8-as meg a sokkolóval ártalmatlanítja, és hogy mint egy zsák szar, legurul a lépcsőn. A többit nem mondjuk, az a lényeg, hogy És ez a... így ennyi, ő így kiesett a játékból kb. Először nem elkezdtünk halt meg. tapsolni, hogy ez az, de aztán láttuk 8-as tekintetében, hogy itt valami Még rosszabb keményebb lesz. dolog fog jönni. Na, Úgyhogy aki szereti esetleg a fűrész filmeket, van egy hasonló rész benne. Na, kb. Olyan volt, Na, de azt nem az a- mondom az a el, kínzás. azt nézzétek meg. Az nagyon annyit durva. elmondok, hogy ha látta valaki a mechanikus narancsot, Ja, tényleg. na abba, amikor Abban. Mm, leültetik filmet nézni. Na kb. ez megy az. egy epizódon keresztül, Igen, és jó, én- mindenkivel. Én fűrészhez. De kivétel hasonlítottam. nélkül mindenkivel Mindenkivel. eljátsza. Egyedül Kivéve a 4-es, négyeskel. 4-es, jó, még azt hiszem 5-össel, nem meg az ápoló. Tényleg. Hogy neki az a feladata, hogy Igen, de ötöske ebben a részben nem sokat szerepelő, mint ha így bekettyózott volna, mert amúgy is eléggé hajlamos az ilyen kettyós igen, azt nem dolgokra. mondtuk el, de az egy kemény fordulat volt, hogy nála Nagyon-nagyon mentális bezavarnak. szinten, jó, többiek sem épek, mint Nyilván. kiderült, de nála aztán tényleg elég komoly befolyásolható. pszichológiai eset. Nagyon befolyásolható, és be is halucinál dolgokat, vagy azért, mert annyira magányos volt már, vagy azért, mert azt akarja, hogy vége legyen, vagy azért, mert már az itteni hely nyütte meg, Hát igen. de nagyon behalúz dolgokat, és nem jó értelemben, és nagyon sajnálom. Szóval itt már tényleg már nézőként is elveszítjük az időérzékünket, gőzünk sincs, hogy már vajon hány hónapja vannak oda bent. Igen, mert nem akarnak ugye kijutni,
a csaj is nagyon megszerette ezt a helyet, a 8-aska, a hercegnő, hogy itt megvan neki mindene, itt tisztelik, itt ő az úr, egy ilyen kis igazi agyonbaszni való kis csajszi. Igen, szóval nem jó értelemben van az, hogy ő nagyon cuki, már így külsőre nagyon aranyos, de egy igazi kis aljadék. Igen, és hát na mindegy, várható, ugye már utolsó epizódnál tartunk, hogy ki fognak szabadulni. Ezt a folyamatot nem akarom elmesélni, mert itt is igazából elég körmön font, de még Talán ki is számítható. A lényeg, hogy miután 8-as fölött is felülkerekednek, kvázi minden visszaáll a régi kerékvágásba, de ugye egyes még mindig ragaszkodik a milliárdjához, mert az még mindig nem jött össze. Na és itt is volt egy fordulat. Már nem tudom, hanyadik ebbe a Squid Game-ben nem volt ennyi fordulat. Hogy igen. Egyszer csak egyeshez kerül a Stucker. Mindenki már haza akar menni, igen. Elege van, főleg az utolsó kínzás, ami itt volt napokig, hetekig akár, de ő fogja a fegyvert, és azt mondja, nem megy innen el senki. Neki kell az 1 milliárd, és ez a fogjuk, elkezdtük tépni a hajunkat, hogy nem áll, ne, pont ő, és ez a lényeg, nem értjük, mit ragaszkodsz, mert fölajánlották a srácok, hogy adnak a sajátjukból, legyen meg az 1 milliárd, csak húzzunk már innen a francba. De nem, hogy ő mit is akart. És hogy ő akart még nézettséget, még akart, és kiderült, mikor már meg lett végre, elég körülményesen. Elmondta az mondjuk elég rosszul nézett ki, igen. Vizuálisan fosul volt megoldva, hogy mit csinált, úgyhogy az engedjük el. Na de kiderült, hogy lehet így megszopatni a másikat, és visszaadni azt a szenvedést, amit ő itt az 1-es szám alatt élt át igazából. Igen, meg kiderül, hogy idézőjelet mutatok, hogy lehet szobát cserélni. Így van. Megkérdezi, és kiírja, hogy 1 milliárd. 1 milliárd. És ez volt az, hogy ezért akarta ő azt a kurva 1 milliárdot, mert akkor a 8-as szobáját akarja azzal az összeggel. Azzal az összeggel. Na de várjál. És itt jön megint... Várjál, de itt az van, hogy a 8-asnak, mert kb. Megszámlálhatatlanul kibaszott sok pénze van. Hát neki már 100 milliárdja. Meg 100, meg de nem tudom már hány milliárdja lehet, és tényleg az, hogyha a 8-ast ugye lecserélik az 1-esre, akkor ugye már igazából ő azt mondja, hogy akkor oké, kimehetünk, megvárják, míg lejár az idő, vagy a nap, kiengedik őket, és szerintem az 1-es az mindenkinek adott. Persze, amúgy aranyos volt, csak ő emiatt akarta. Igen. Na de itt jön megint egy fordulat, hogy oké, 1 milliárd nulla, mert hogy levonta. És kinyílik az ajtó, ahol eddig az ételt kapták, és egy A4-es papír, a szobák árának a listájával. Vagyis az 1 milliárd, ez csak ez a kurva A4-es papír volt, hogy megkapod a listát. Hogy mennyibe kerül szobánként. És a 8-as az több mint 50 volt, vagy nem tudom. És ez ott realizálódott, hogy sose fogják kifizetni érte. Úgyhogy 1-es gyakorlatilag, amit megszerzett, erre az egy papírra elkúrt, nincs semmije. Az megsemmisült, az lélekben, azt már láttam, ott hogy összeomlott, ott kész, ott neki már mindegy volt. És itt jött megint egy fordulat, hogy akkor just is itt maradunk, hogy megint előszedi a Stucker. Igen, és csak azért is kell neki az 1 misi. Na mindegy, elég körülményes volt ez a rész, hogy be akar mutatni valami nyaktörő mutatványt, még a cirkusz éveiből, az elég rosszul festett, hát életveszélyes helyzet állt be, hogy mentő kell, és akkor, hogy ugye haláleset miatt akkor, hogy véget érne a játék, engedjék ki őket, hadd hívják a mentőt, mit tudom én. Na mindegy, végül kijutnak. Ennyi volt. És ennyi. Igazából jó, a sorozat még itt elhúzza ezt a dolgot. Persze, mindenki hazavihette a pénzét, ami ott volt, megkapták, és akkor megkapták a gratulálok cédulát, ahogy kiértek, mert továbbra se látunk senkit, hogy kik a szervezők, kik ezek.
Semmit, ez a teljes Nem inkognitó. tudsz róluk De semmit. az, hogy most ott a Squid Game-ben, ott most le van meglátod kicsit az arcukat, amikor a de itt helyükön vannak. semmi. De semmi. Itt tényleg semmit csak nem a tudsz, kamerákkal. semmi háttérinfót, de igazából nem is érdekel És ezen a nevüket ponton sem. már. Szerintem semmelyik nem mutatkozott Na be. mindegy, aztán Talán így nekünk bemutatták. spoiler, de ugye egyes meghal, persze, a nyaktörő mutatványa az eléggé rosszul sikerült. ugye mindenki szétszélet, nevüket nem tudni, semmi. Még annyi, De hogy én lezártam volna annyival, hogy véget ér, ugye megvan mindenkinek a pénze, és akkor csak így nem tudnak mit kezdeni magukkal. Egy ilyen lélekölő helyzet után, hogy ott ülsz a milliárdjaidon, mint a Squid Game Persze, végén mint a a Squid szerencsétlen, Game-ben, hogy aztán végül találkoznak, mert hogy A elkölti a pénzét arra, hogy hirdetéseket rak, hogy igen, a hármaska, de ez a lényeg, hogy ezt akartam mondani, hogy hármaska csinál egy tiszteletbeli temetést, hát, hogy virrasztás virrasztást egyes. egyesnek, és ez ilyen hirdető táblát, vagy digitális akármit csinált, és akkor így... 6-oson meg 8-oson kívül mindenki megjelenik. Hát persze, mert 6-os az nincs jó állapotban, ugyanis lebénult. Hát ő elég. 8-oska Azt pedig nem börtönben mondtuk van. el, hogy mi történt vele, Igen, de az egy elég tétel volt, hogy Igen. ő hogy végezte. És 8-aska pedig azt hiszem mi volt? Tetszett neki egy épület, egy gyár, Nem. és Ugye azt nem mondtuk hozzá, hogy ő ugye egy előadó művész volt, és hogy valami művészeti központot ledózeroltatott, hogy vásárolt dömpert, vagy Valami- dömpereket, és a földig rombolta, ugye a pénzét erre költötte. És gyakorlatilag ezért lecsukták, és Lesítették. dutyiban ül, úgyhogy 5-ös sem, vagy nem, de 5-ös eljött? 5-ös is ott volt, igen. Akkor 7-es nem jött el, mert 7-es a forgatókönyvét. Ja igen, 7-esnek Mindegy, még ez volt a ketten. végepoénja, amin így összenéztünk, hogy ugye nem. Ja igen, hogy ezt akarja esetleg Nem, hogy így becsukja a megfilmesíteni. forgatókönyvet a rendező kollégájával, vagy a producerével, hogy ez mekkora ötlet, tudsz te alkotni. Ugye ez nem csak egy álomkép volt. Kiderült, hogy nem. Nem, de hogy ezt De megírta. azért mindegy, ez a sorozat záró szövege volt, hogy ebből talán még egy második évad is kijönne, és az Igen. Még egy Aj, már negyedik fal. Kikacsintás, ez nagyon jó a negyedik falas. Na mindegy, szóval volt egy, nagyon elkanyarodtunk megint, szóval volt egy, igen, hármaska rendelt egy ilyen virrasztást, amin kb. 2-es volt ott, meg talán az 5-ös, mert 4-eske az ilyen... 4-es is azt hiszem ott volt. Nem, 2-en voltak csak. Igen? Aha. Illetve 3-an hármaskával, de hogy 4-es az ilyen... Na mindegy, ők semmi. ott voltak. Úgyhogy így, igen. Mindegy, én hosszúnak éreztem ezt a levezetést. Lehet, hogy elég lett volna 6-7 epizód? Inkább 7. 7 inkább Aha. összesűríteni, mert amúgy az első epizód az amúgy is lassabban építkezik. Ja, a másik, hogy az intro. Ugye mindegyik résznek az elején, ebben a bő 1 percben, vagy 30 másodpercben odavetíti azt, hogy a karakter honnan jött, tegyük fel, hogy 3-assal indítottunk, ott majdnem megkapta az egész részét az első A epizódnak. többieknél csak egy ilyen Csak az felvezető intro, mit volt. tudom én, hogy ő hányasot választotta, honnan jött, ki volt, stb. Ennyi. stb. És ugye az, hogy az intro eleje pár másodpercig az ő képükkel van így tele, és tök jó. Igen, És ez utána egy, pedig az intro átvált rendesen egy- a simába. egy kellemes plusz volt. Ja, úgyhogy tök jó. Én nagyon Úgyhogy ajánlom mindenkinek. én mindenkinek szintén ajánlom, nagy szeretettel, mert amúgy tényleg odaszögez, és egy igazi Egy érzelmi nap alatt kivégeztük hullámvasút szerintem. egy éjszaka alatt. Egy éjszaka alatt basszus. Úgy tényleg. voltunk vele egy 4 epizód után, hogy na még egy rész. Most már fejezzük be, és szerintem hajnal 2, 3? 3-4 is 3-4. volt már Mhm. akkor. Szóval igen, nézeti magát, Nagyon úgyhogy jó. ajánljuk szeretettel, nem fogtok benne csalódni. Ha tetszett a Squid Game, akkor imádni fogjátok jobban, szerintem. lehet, Szerintem hogy ezt ezt még jobban. jobban is, mert Itt tényleg a csapatmunkáról van szó.
és nagyon szerethetőek amúgy a figurák, nagyon átélhető karakterekből van, és a színészek is isteniek. Azt nem tudom, hogy lesz-e belőle második évad, de bírnám. Zöld utat kapott, én utána is néztem, hogy kiírták a Green Flag. Aha. Ó, de király. Na, akkor várni fogjuk, ahogy a Squid Game következő évadát is, ami elvileg nyáron lesz. Aha, valahogy idén, ja. De még idén. Szóval ez lett volna a 8-as műsor kibeszélője. Köszönjük, hogy Adriszkát és Mikey-t választottátok. Sziasztok! Sziasztok! Hello!